szőlő, mosolygó alma, csengőbarack. Hol volt, hol nem volt? Volt egyszer egy király. Annak a királynak volt három igen szép lánya. Elindult egyszer országot járni. Tudni akarta, elégedettek-e a népek. Áruhát öltött magára, de mielőtt elindult volna, azt mondja a lányainak. Na, lányaim! Mit hozzak nektek ilyen hosszú útról? Szép öltözéket kért a legidősebb. Gyöngyöt, fülbevalót, nyakláncot, karperecet, mindenféle ékszert kívánt a középső. Hát neked mit hozzak, legkisebb leányom? Hozza el nekem édesapám a megszólaló szőlőt, a mosolygó meg a csengő barackot. Elindult a király, bejárt országot, világot összevásárolt a legidősebb lányának külön-nél különböltözéket, sejmet, bíbort, bársonyt. A középsőnek csillogó drágaköveket, ékszereket vásárolt, de a legkisebbiknek nem talált se megszólaló szőlőt, se mosolygó almát, se csengőbarackot. Hát ahogy jött hazafelé... Úgy belerekedt a hintója a sárba, hogy meg sem lehetett mozdítani. Mérgelődött a király a kocsisával, miközben mérgelődnek egy hatalmas fehér disznó ugrik ki az erdőségből, és azt mondja a királynak. Mit tesz nekem felséges királyom, ha kihúzom a hintódat a sárból? Mit adjak neked, te disznó? A legkisebb lányodat úgy sem mondja komolyan, gondolta a király. Isten neki, itt a kezem nem disznó láb. Erre a disznó oda ment a hintóhoz, és az orrával kiemelte a sárból. Hazaért a király, odaadta az ajándékot a nagyobbiknak, meg a középső lánynak, és azt mondja a legkisebbnek. Látod, édes szép lányom, miért kívántál olyat, amit nem tudtam teljesíteni? De hogy ezt mondja egyszer csak. Ref, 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 Jön a disznó, és még egy taligát is hozott magával. Kinéz a király, elszörnyülködik. Mi baja van, édesapám, miért borult úgy el az arca? Kérdezi a legkisebbik király kisasszony. Jaj, édes kedves lányom, nézd, hogy jártam. Jön érted a disznó, de nem engedem, hogy elvigyem feleségül. Hamar felöltöztettek egy szolgálót, és oda vitték a disznónak. De azt kiborította a talicskából, s fögött az ajtónál. Sírt a király kisasszony, még földhöz is verte magát bánatában. Öltözz szegényes gúnyába, akkor biztos nem tetszel neki, mondta a király. Feladtak rá mindenféle rongyot, s leküldték az udvarra. Erre megörvendett a disznó, Röfögött örömében, hamar felültette a taligára, gyorsan tolta, vitte az erdőbe. Nem sokára egy fából épült disznóhoz értek. Letette a lányt a piszkos szalmára, szénára. Sírt a király kisasszony. Addig sírta, még el nem aludt. Mikor felébredt, hát uram teremtőm, olyan gyönyörű szép palotában találta magát, hogy ezt elmondani nem lehet. Gyément volt annak minden szeglete, még a lépcsője is drága kövekkel volt kirakva. A disznó meg eltűnt. Hanem helyette egy szépséges királyfisét állt föl és le. Oda ment a király kisasszonyhoz, megfogta a kezét, és azt mondta. Tudd meg, engem egy tündér elvarázsolt, hogy addig disznó képében legyek, még egy királylány nem lesz a feleségem. Karonfogta, elvezette a palota kertjébe. Tele volt az mindenféle gyümölcsel. Oda mentek a szőlőhöz, amelyik megszólalt. Mentek tovább, ahol mosolygott az alma. Csengett a barack. Erre vágytál, mondta a királyfi. És azt is mondta a tündér, hogy addig legyek disznóképében, amíg egy királylány ezekre nem vágyik. Te vágytál rá? S most mondd meg tiszta szívedből, akarsz-e a feleségem lenni? Nyakába ugrott a király kisasszony, összecsókolta. Aztán hintóba ültek, elmentek a királyhoz, nagy lakodalmat csaptak. Még ma is élnek, ha meg nem haltak.